Szeretettel köszöntöm a stúdióban L Dusenbury filozófust, aki nem csak a Danubius Institute meghívására érkezett, hanem az ELTE-n is tanít. Jó napot kívánok! Jó napot, thank you very much. Köszönöm És szépen. persze köszönjük Hak Petrának is a fordítást, ami nagyon nagy hasznunkra lesz, hiszen szeretném először is megkérdezni, hogy mi szél hozta Magyarországra. Well, I'm very happy to be here on the invitation of the Danubius Institute. A Danubius Institute-nak a meghívására érkeztem. So I'm a senior fellow there and a visiting professor at ELTE. Ott vagyok az egyik tag, illetve az ELTE egyetemén vagyok vendégoktató. És megkérdezhetjük, hogy mit oktat az ELTE-n? Yes, at ELTE I'm very happy to be giving a seminar course on the letters of Paul. Pál apostol leveleiről tartok előadásokat. Filozófusként, nem teológusként, akkor ez hogy illeszkedik bele az ELTE tanmenetébe? Well, I'm happy to say so both classics, religious studies and philosophy students can take the class. Hogy ezt az órát a klasszika filológusok, filozófus tanhallgatók, illetve teológusok is vehetik, illetve hallgathatják. And we're paying a special attention to the way Paul uses certain phrases from pagan texts. És azzal foglalkozunk, hogy Pál apostol hogyan használ bizonyos szövegrészleteket pogány szövegekből. So, I mean, the most famous are in Acts when he's speaking to the Areopagus, the council in Athens, and there are a number of places where he cites pagan sources in positive ways. Ebből a leghíresebb az apostolok cselekedeteiben az a jelenet, amikor az Areopagoson tart beszédet, és akkor pogány szövegekből egyébként pozitív szempontból idéz. Ez mindjárt el is vezet a témánkhoz, hiszen az, hogy ilyen megközelítésbe hallgathatnak a diákok Pál apostol leveleiről és a Bibliáról, mindjárt azt is bevezeti, hogy fontos személynek számít Jézus a történelemben, és nem csupán a Bibliából ismerhetjük meg. Gondolom különben nem is fogadnák be az egyetemi tanmenetbe, tananyagba. Tehát a könyv is, amit most bemutatottam a Danubius Institute meghívására, nagyjából ezt a vonalat látszik követni, de természetesen szeretném, hogyha ön mondana erről néhány szót. Well, thanks so much. It's an attempt to read the Gospels with certain new questions in mind. Nagyon szépen köszönöm. Ez a könyv azt célozza, hogy az evangéliumokat bizonyos kérdések mentén vizsgáljam meg. So I want to ask a couple of things, but one of them is when we remember that Jesus' natural life ends with a trial, with a political legal process, how can this fact alter the way we read some of the parables and scenes in his life? Több kérdést is felvetek, ezek közül az egyik az, hogyha megnézzük, hogy Jézus élete egy bírósági perrel ér véget, akkor ezt hogyan lehet ennek a fényében megvizsgálni, akár a példázatokat, illetve az életének az eseményeit. So in a book I wrote earlier, I pay a lot of attention to the fact that many European legal thinkers read the Gospels and commented on them. Egy korábbi könyvemben azt vizsgáltam meg, hogy sok európai gondolkodó olvasta az evangéliumokat, és hogyan kommentálta ezeket. And then in this book I'm paying more attention to the fact that many great European philosophers also developed theories of the life of Jesus. De ebben a könyvben most azt nézem meg, hogy sok európai filozófus is mit gondolt Jézus életéről. És a ELTE-n tartott kurzusa alapján nyilvánvalóan ez már a Bibliában sem áll távol, hiszen ott pedig arról van szó, hogy Pál apostol idéz pogány vagy nem zsidó forrásokból. Akkor ez mindig is része lehetett egyébként annak, hogy a kultúrába hogyan tud beágyazódni az a tanítás, amit Jézus hozott?
Yes, so one of the things I try to show in the book is that very early Christians in the 2nd century already have quite a habit of referring to Christianity as a philosophy, as their philosophy. Hogy azt lehet látni, hogy nagyon korai második századi keresztények már úgy utalnak a hitükre, mint filozófiára. And one of the most famous events in the ancient world was the death of Socrates, one of the great philosophers. És az ősi világban az egyik legjelentősebb esemény Szókratész halála volt, aki egy rendkívüli filozófus volt. And many early Christians were quite interested in certain parallels which they saw between the death of Socrates and the death of Jesus. És sok korai keresztény látott bizonyos párhuzamokat Szókratész halála és Jézus halála között. So this is one of the many themes in the early texts, in the early period, which I tried to develop. But I could perhaps add that there's new research which suggests that maybe even the gospel writers themselves were intrigued by some of these parallels. Hogy ez az egyik része, amit vizsgálok a legkorábbi szövegrészletekben, de van most új kutatás is, ami azt mutatja, hogy maguk az apostolok is láthattak párhuzamokat. Nyilván azért is, mert abban a korban értek, amikor a görög filozófusok nevesek voltak, még akkor is, hogyha nyilván az apostolok nem mindegyike volt a tudományokban művelt, de azért maga a kultúra hozzájuk is elhozhatta ezt. Ez egy lényeges pont egyébként? Indeed, and I think there's at least some indication that Luke, the author of Luke and Acts, and John were actually philosophically educated. Valóban nagyon fontos, és nem csak a Lukács evangéliumát, hanem az apostolok cselekedeteit is írta, valamint János apostol is úgy tűnik, hogy rendkívül járatos volt, és tehát, hogy járatos volt a filozófiában. Lukács ugye orvosként, azt értem, de János azt hogyan? Well, John, we don't exactly know why he would have been educated in this way. Nem tudjuk, hogy János pontosan miért volt ebben járatos. But there's some indication that he might have been from a part of Galilee where Greek education was reasonably well established. De vannak arra utaló jelek, hogy lehet, hogy Galileának annak a térségéből származott, ahol a görög filozófia az része volt a tananyagnak. És hát ő ugye, ha jól tudom, halászember volt eredetileg, tehát akkor ez azt igazolja, hogy nem volt érintetlen egy átlagos, úgymond kétkezi munkás sem attól, hogy gondolkozzon az életnek ezekről a dolgairól, és eljusson hozzá a kultúra. Well, I must say I'm really not a specialist on this particular question. Nem ez a szakterületem, nem ez a kérdés az. But I have read in the literature that the expression fisherman can cover different sort of social functions, one of which is kind of a businessman. De úgy tudom, hogy a halász, mint szakma, az nem csak kizárólag ezt a területet fedte le, hanem más szakmákra is utalhatott, például azt is jelenthette, hogy üzletember. I don't know if that satisfies. De nem tudom, hogy ez elegendő válasz. Természetesen nem, de majd utána. Look into it. Okay. Very good. Minden esetre a filozófiának és a hitnek az összefüggései azért érdekesek lehetnek, hogy ez most mit jelent a kultúrára nézve, például a mai korban, mennyire segíti azt, hogy valaki könnyebben megismerkedjen Jézus személyével. Well, this is a very good question. Ez egy nagyon jó kérdés. I suppose, I'm very intrigued by a passage in one of Plato's dialogues. Nagyon érdekel engem Plátónak az egyik szövegrészlete. Where Socrates is about to die, a theme we've already discussed. Amikor Szókratész pont mindjárt meghal, amiről beszéltünk. And he's trying to prove to his disciples, his students, that the soul is immortal, the soul doesn't die. És próbálja bebizonyítani a diákjainak, hogy a lélek az halhatatlan, nem tud meghalni.
which I think is clearly a very deep and important question. Ami egy nagyon mély és rendkívül fontos kérdés. So he presents his arguments, but at a number of points in the dialogue, he keeps asking them, do you believe the argument? És ahogyan sorolja az indoklásait, közben megáll és megkérdezi a tanítványait, hogy elhiszitek-e magát a ténymegállapítást. And so I think in a similar way, philosophy can be seen, or seeing Jesus philosophically can be seen as a way into very deep questions which have shaped our culture. És Jézusnak a személyének a vizsgálata az egyben azt is jelenti, hogy olyan kérdéseket vizsgálunk, amik mélyebbek, és a kultúránkról elgondolkodnak. But both Christians and non-Christians can remind themselves that this question of belief follows every approach to the Gospels. Do we believe? És a keresztények és a nem keresztények egyaránt elgondolkodhatnak azon, hogy vajon hiszünk-e ezekben. Do we believe or not? Exactly. Yes. Hogy hiszünk-e vagy sem. Believe in, vagy hinni miben? Believe in what exactly? Well, I mean, of course, the great claim in the Gospels is that Jesus is the Christ and the Son of God. Ez a hit az evangéliumokban az, hogy azt elhisszük, hogy Jézus Krisztus Istennek a fia. Or in John, that Jesus is the Logos, the Word. Vagy, ahogy János a evangéliuma írja, hogy Jézus a logos, a szó, az ige. And there's a very interesting fragment I quote in the book from one of the most prominent philosophers of the 3rd century. És idézek egy részletet az egyik legismertebb filozófusoktól a 3. századból. Who tries to show, it's quite extraordinary, that when John calls Jesus the Logos, he has in mind a whole tradition of thought going back to Plato and before. Akkor ő azt próbálja bebizonyítani, hogy amikor János Jézusról, mint az igéről beszél, akkor ez visszanyúlik egészen szokratészi filozófiáig. The wisdom that produces all things. Hogy a bölcsesség, amiből minden származik. Melyek voltak még azok a filozófusok, akik foglalkoztak ezekkel, hiszen ezek akkor emberi kérdések, függetlenül attól, hogy eljut-e valaki a Krisztusban való hithez, hogy azt a bölcsességet, ami az emberi élethez kell, meg tudják szerezni. I'm sorry, I'm not entirely sure about the question. I follow the question, okay. Yes. Tehát, hogy melyik filozófusok építették még bele a munkájukba a Jézusnak a személyét? Well, we could discuss those in antiquity or more modern philosophers. Ókorban is, és a modern filozófusokat. Which one you prefer? Well, I was very intrigued to find, in working on this book, that some modern philosophers who I think in some cases rightly are perceived as very anti-Christian, nevertheless reflected on the life of Jesus and formed very positive evaluations. Nagyon meglepett, amikor kutattam ebben a témában, hogy olyan modern filozófusok, akiket úgy szoktunk számon tartani, hogy rendkívül Krisztus ellenesek voltak, mégis foglalkoztak vele, és nagyon pozitívan nyilatkoztak róla. So two of these would be Benedict Spinoza, who I'm working on in a different context, and Friedrich Nietzsche. Ezek közül az egyikük Benedict Spinoza volt, akivel én most foglalkozok egy másik projekt kapcsán, illetve Friedrich Nietzsche. Immanuel Kant is another quite interesting philosopher who wrote quite a lot about Jesus. Immanuel Kant is egy olyan érdekes filozófus, aki nagyon sokat írt Jézusról. Hát most akkor visszatérve arra, hogy Pál apostolnak a leveleit tanítja az ELTE-n, abban is sok pogány forrás van. Ezek szerint akkor ez egy jel, hogy ezzel nekünk is foglalkozni kell, hogy a filozófia, az emberi gondolkodás valahogy össze legyen békítve azzal, hogy a hitünket ki tudjuk fejezni? So yeah, I think absolutely this is correct, and there are two themes which maybe I could touch upon just very briefly.
Úgy gondolom, hogy ez teljesen pontos megfogalmazás. Két dologgal szeretnék foglalkozni. So one is that the early Christians believed in the unity of truth, and so truth, whatever which has been said, which is true, can be appreciated by all of us. A korai keresztények egyrészt hittek abban, hogy az igazság egységében, hogy bármi, ami igaz, az számunkra is igaz lehet. And the other is this concept, which I find very intriguing, of the hope of the Gentiles, the hope of the nations. A másik pedig, ami fontos lehet, a nemzeteknek a reménysége. So this was an idea the church fathers used quite a lot, where they argue that it's not only Israel which was awaiting the Christ, but actually all people, whether they knew it or not, were awaiting a savior. Az egyházatják erről sokat írtak, meg foglalkoztak ezzel, hogy nem csak Izrael várja a messiást, hanem a nemzetek is várják. And so a lot of the church fathers saw the history of philosophy, or saw in the history of philosophy expectations of Christ, of Jesus. Ezért nagyon sok filozófus is várta a Krisztusnak a visszatérését. And this is, of course, one of the things Paul says in Athens. He says, I'm announcing to you the unknown God, the God you already in a certain way worship. Ezért Pál apostol aténi beszédében is azt mondja, hogy az ismeretlen Istent hozta el, akit ti tiszteltek. So I think even in the New Testament we see a certain openness to reinterpreting Greek traditions in a way that at least detects some of the truth which is hidden in it. Ezért látjuk, hogy újra a görög filozófiának az újraértelmezését is ilyen helyzetekben az evangéliumokban. Visszafelé ez hogy hat azokra például, akiket az imént említett, hogy Krisztus ellenesek, és mégis foglalkoznak Jézus életével. Tehát visszafelé is működik ez, hogy érzik, hogy ami a Bibliában igaz, azzal nekik is foglalkozni kell? Vagy Jézus személye ennyire érdekes számukra? Well, I think there are different answers for different philosophers, unfortunately. Sajnos a különböző filozófusokhoz különböző válaszokat kell adnunk. There's perhaps a reason why philosophy is not the most popular topic on radio. Lehet, hogy ezért nem a legnépszerűbb rádió téma a filozófia. I would say with Nietzsche, who is of course a very, very fiercely anti-Christian philosopher, as we all know. Ezért gondolom azt, hogy Nietzsche, aki egy rendkívül markánsan keresztény ellenes filozófus, azok alapján, amit tudunk róla. He's really only interested in the person of Jesus, not in the Gospels. Kizárólag Jézus személye érdekelte, nem pedig az evangéliumok. Kicsit úgy, mint Simon mágus. A bit like Simon the Magician in the Book of Acts. This is a very interesting comparison. I've never thought of this. Ez egy nagyon érdekes párhuzam, erre még sose gondoltam. Nem biztos, hogy így van, csak. It might not be so. But the two other fellows I mentioned, Spinoza and Kant, are really interested in the Gospels as a whole. De a két másik filozófus, akire utaltam, Spinoza, illetve Kant is, ők magukban az evangéliumokban is, vagy azok is érdekelték őket teljes egészükben. And since we've discussed Paul, I could also say that Spinoza formed a very positive view of Paul as well. Ahogyan beszéltünk már Pál apostolról, Spinozának nagyon jó véleménye volt Pál apostolról. Which surprised me. Yeah. Ami engem meglepett. Engem is. Pál apostolról keveseknek van jó véleménye. That's right. Exactly. Indeed. Especially in the modern age. Yes. Különösen a modern. Igen, nagyon sok mindent kifogásolnak benne, és hát már magában a Bibliában is megjelenik, hogy még Péter is a védelmére kelt, hogy elcsűrik, csavarják, amit Pál leveleiben ír. Distorting what Paul had written in his epistles. Indeed, absolutely. And I actually refer, I hope this is not too obscure. Remélem, hogy ez nem túl ködös. But the famous English philosopher Jeremy Bentham. De egy híres angol filozófus Jeremy Bentham. He wrote a book in the 19th century titled, a 3-volume book titled Not Paul, but Jesus.
Ő írt egy 3 kötetes könyvet 19. században, és erről írok is, aminek az volt a címe, hogy nem Pál, hanem Jézus. Mintha kéne választani. As if you had to choose. Exactly, but I think this sums up many people's feelings, in fact. De ez nagyon sokaknak az érzését összefoglalja. Tehát akkor a filozófusok most még 1-2 még említett, hogy milyen okuk lehet, vagy egyszerűen a lényeg, hogy a filozófiának, ha gondolkodás tudományáról szól, akkor el kell jutni arra, hogy az élet mély kérdéseiben eljutnak azért Jézus életéhez szükségszerűen. This is an excellent but a very difficult question. Ez egy kiváló, de nagyon nehéz kérdés. Még van pár perc. We have a few minutes. Well, I mean, I suppose one approach to this is that the Gospels pose a world historical question. Ehhez az egyik megközelítés az lehet, hogy az apostolok egy világfilozófiai kérdéseket is feltettek. And a number of non-Christian commentators recognize this fact. És nagyon sok nem keresztény filozófus vagy kommentátor felfedezte ezt a tényt. And that is simply the question, who was Jesus? És ez az a kérdés, hogy ki volt Jézus? Which I've made a very modest attempt to begin to readdress these questions, but ultimately it's beyond my capacity to... Megpróbálkoztam azzal, hogy erre választ adjak, vagy keresek, de ez felülmúlta a képességeimet ebben a könyvben. So I suppose getting back, I already mentioned this ancient philosopher who talks about the logos of John and the logos of Plato. És ahogy említettem, volt ez az ősi filozófus, aki beszélt Jézus logoszáról, igéről, és Szókratésznek a beszédéről, a szaváról. And of course, the word philosophy contains the Greek term sophia, which is wisdom, reason. És a filozófia szóban benne van az a görög kifejezés, ami bölcsességet jelent. And Jesus is quite singular in antiquity as a figure who is revered as wisdom itself, as logos itself. És Jézus egyedülálló a történelemben olyan személyként, akit magaként, a megtestesült bölcsességként tisztelnek. So I think in this light, it makes quite a lot of sense that philosophers find themselves faced with this question, who is Jesus? És ebben a kontextusban találják szembe magukat a filozófusok ezzel a kérdéssel, hogy ki volt Jézus. And of course, I would add that part of what I argue in the book is that not only philosophers should be asking this question. És amit én vitatok a könyvemben, az az, hogy nem csak filozófusoknak kellene feltenniük ezt a kérdést, hogy ki volt Jézus. Tehát ezt a tudományt, azt a szófiát mindannyiunknak szeretni kellene, függetlenül attól, hogy mi a foglalkozásunk. Indeed. Valóban. Viszont politikai figuraként is tárgyalja a könyvében Jézus személyét, hiszen a címe, hogy nem ítélek meg senkit, és hogy végül is mégis politikai bűnözőként lett elítélve Jézus, egy másik aspektus is felvillant számunkra. Absolutely. In a sense, this is, in a historical sense, this is kind of the mystery of his life, or one of the mysteries of his life. Történelmi szempontból ez Jézus életének az egyik titokzatossága. That he seems, from our earliest records of his life, which are the Gospels, to have avoided direct political confrontation, and nevertheless he was perceived ultimately as a political threat. Hogy az életének a leírása alapján, amik az evangéliumok, úgy tűnik, hogy elkerült mindenféle politikai konfrontációt, mégis politikai bűnözőként lett elítélve az élete végén. And this question, of course, survives in the early church, which is what led to the persecution of early Christians. És a korai egyházban is megvolt ez a probléma, hogy a politikai veszélyként tartották számon a korai keresztényeket, és ezért üldözték őket. Ez ma is előfordul. This also happens today. Indeed, I actually mentioned the fact that the persecution is very sadly ongoing. Igen, ezt meg is említem a könyvben, hogy az üldöztetés a mai napig is tart.
Tehát ez egy lényeges kérdés, hogy a politikai szempontból mit jelent Jézus személye. Yes, and I mean Jesus is quite singular in the fact that part of his call to follow, to become a disciple, is that he in fact predicts hardship, which is a very rare thing in history. A történelem során rendkívül ritka, és ezért is nagyon egyedülálló Jézus személye, mert ő előírja, vagy hát megígérte, hogy ahhoz, hogy valaki a tanítványa legyen, ahhoz nehézségekkel kell szembenéznie, és ez egyedülálló a történelemben. And in fact, I haven't written about this, but it strikes me now that ancient philosophers, what all philosophy promised was happiness, was joy, was beatitude. Hogy a korai filozófusoknál pedig általában minden, amit ígértek, az vidámság volt, boldogság. Hát azt keresik a filozófusok, hogy mitől lesz boldog az ember. What makes a person happy. Exactly. Nem csak a koraiak, gondolom. Not just the early philosophers, but also later ones as well. And Jesus promises this as well, thus the Beatitudes, right? Jézus ezt is megígéri, ezért ebből vannak a boldog mondások. But he promises joy and happiness through a path of suffering. Yes. Hogy a boldogságot azt nehézségek árán lehet elérni. And this is perhaps part of what he means when he talks about the mystery of the kingdom. És lehet, hogy ez része annak, amikor arról beszél, hogy a királyságnak a titka. Nem tudom, hogy ideillik a kérdés, csak most összekapcsolódik bennem az, hogy itt egy politikai személyként tárgyalja Jézust, és nagyon sokszor kérdezik a mai keresztényektől, lehet talán régebben is, hogy mi köze a keresztényeknek a politikához, miért kell nekünk politikával foglalkozni. I think, again, this is a question which differs. Well, let me begin by saying that Christianity is the largest faith in the world. Először is azzal kezdeném, hogy a kereszténység a legnagyobb vallás a világon. So it exists in many different jurisdictions and finds itself culturally and politically facing many different challenges and questions. Nagyon különböző helyszíneken, nagyon különböző kihívásokkal áll és kérdésekkel áll szemben. But I certainly think that in what we can call the West, so Europe and the Americas, de a nyugati világban, azaz Európában és az amerikai kontinensen, Christians and the churches find themselves defending certain conclusions and certain forms of life which really lie at the root of our shared culture, but which are increasingly challenged by the political culture of the last 100 years or so. A keresztények olyan kérdésekkel állnak szemben, amik a kultúránknak is a része a nyugati világban, de ugyanakkor olyan kérdésekkel, amik kihívást jelentenek a kultúrára. A politika számára. So increasingly fundamental questions, really fundamental questions, such as what are men and women. Például olyan alapvető kérdések, hogy mi a nő, mi a férfi. Are very live political questions. Azok most rendkívül aktuális politikai kérdések. And personally, I believe that in the coming decades, with certain technological developments, even more fundamentally, the question "what is a human" is going to become a very live political question. És személyesen én úgy gondolom, hogy a következő évtizedekben a technológia fejlődésével az alapvető kérdés, hogy mi az ember, az is felvetül. And of course, what does John? We've talked about the first verses of John. What does John say? John says that God loves humans and that the divine became human. És János apostolnak a levelében arról, vagy a János evangéliumában, the Gospel of John, right? The Gospel of John. Hogy János evangéliumában arról beszél, hogy Isten szereti az embereket, és Isten maga emberré lett. But I think also the letters of John. De a leveleiben is. Igen. And so humankind is really a certain conception of humankind is fundamental to the Christian legacy and the Christian faith. Ezért a keresztény örökségnek és a keresztény hitnek is alapvető kérdése az, hogy mi az ember.
And this is why, for instance, Friedrich Nietzsche was so hostile to Christianity. He wanted to introduce fundamentally a new idea of what it is to be human. És Nietzsche valószínűleg ezért volt ennyire keresztény ellenes, mert ő egy új filozófiát akart bevezetni, amiben újra értelmezte azt, hogy mi az ember. Mesterséges intelligencia előfutára. He was a precursor of artificial intelligence. No, I mean, I do think in many ways there are certain lineages which connect 19th century radical philosophy and AI. Igen, vannak bizonyos jelei annak, amik összeköti, vagy következtetések, vagy egy vonala annak, ami összeköti a 19. századi radikális gondolkodókat a mesterséges intelligenciával. Ez roppant érdekes, csak így, és erre is csak akkor lehet jutni, hogyha az ember elkezd róla beszélni, és végig megy egy gondolatmeneten, magámtól nyilván nem gondoltam volna erre. I'm very flattered. Nagyon megtisztelő. Tehát az, hogy politikai bűnözőként lett elítélve Jézus, ami arra vonatkozott, tehát részben bűnözőként, részben pedig fenyegetésként élték meg, mint aki uralomra tör. Ruler. Ez kialakít a kereszténységnek egy olyan pozíciót, ami a folyamatos magyarozkodásra kényszeríti a keresztényeket politikai szempontból. Absolutely, and it's very interesting. This is not often commented upon. Igen, ez nagyon érdekes, és erről nem gyakran beszélünk. But one of the greatest dialogues of Plato is called the Apology, which is Socrates' defense when he's on trial. És Plátónak az egyik leghíresebb dialógusa az egy apologetika. And one of the very first Christian genres, so styles of writing, which emerges in the early church, is also called apology. És az egyik legelső keresztény írásforma az apologetika. So from the very beginning, Christians have felt the need, and I think we still do, to form a reasoned and hopefully a compelling defense. És ezért, amit a keresztényeknek meg kell tennie, hogy egy meggyőző védőbeszédet tudjanak mondani. And I think this has something to do with the fact that the code of Jesus, the ethos of the faith, touches upon political questions, but nevertheless is not in essence political. És ez valószínűleg ahhoz köthető, hogy Jézusnak az étosza az politikai kérdéseket is felvet, de mégsem politikai kérdésekkel foglalkozik. Ez nem teszi túl könnyűvé a keresztény létet, egy kultúrával van benne élve, egy mindig aktuális kultúrában. Well, I have to agree with that. Ezzel egyet kell értenem. De magyarázattal nem szolgál. Well, I mean, so one of the phrases I pay a great deal attention to in my earlier book on Pontius Pilatus is this line in the Roman trial of Jesus where he says his kingdom is not of this world. Egy korábbi könyvemben Poncius Pilátusról írtam, és abban nagyon sokat foglalkozok azzal a mondatával, amikor azt mondja, hogy az uralma nem ebből a világból való. And I think this really illuminates the difficulty that Christianity faces and has always faced, in that it seeks to realize in this life and in this world certain values and realities which point beyond, and he would argue, and the apostles would argue, come from beyond this life and this world. És ez megvilágítja azt a nehézséget, amit a keresztényeknek minden korszakban maguknak ezzel kellett foglalkozniuk, hogy ebben a világban bizonyos értékeket és valóságot képviselnek, amilyen értékek és valóságok nem ebből a világból valók, hanem ezen a világon túlról valók. And so, of course, since we've talked quite a bit about John says at the very beginning of his gospel that the world, which means both Jews and Gentiles, the world did not know him. És amikor János apostol, akiről már sokat beszéltünk, az evangéliumának az elején arról beszél, hogy a világ, ami magába foglalja a zsidókat és a nem zsidókat egyaránt, nem ismerte őt.
And so, however strange it might seem to say, I do think that the essential challenge of the Christian faith and the church in history has something to do with this, that it points beyond and seeks to live, in a sense, in light of something beyond this life and this world. És a kereszténységnek a kihívása az, hogy, és a lényege az, hogy egy ezen a világon túlról való valóság szerint élnek, és ezt hozzák be ebbe a világba. And this connects it, though, to one of the very, very famous myths that Plato tells in the Republic, the myth of the cave. És ez itt be lehet hozni a Plátónak az egyik nagyon híres legendáját, amit a Köztársaság című, igen. Köztársaság című könyvében ír le, a barlangnak a képe. Which church fathers also saw certain, of course there are differences, but certain parallels between this Christian idea and the Platonic drama of truth. És az egyházatyák is ezt behozták a párhuzamokat, nyilván a különbségekkel, de a párhuzamát a barlang képnek az igazságtartalmával, és a hitüknek a tényeivel. Hát az, hogy csak egy tükröződés, az egész. A mirror image of reality, that this life is just a mirror. Or at best it's a mirror. Hogy még az a legjobb verzió, hogyha tükrözi. Mert akkor létezik, amit visszatükröz. That whatever it mirrors exists, or it's a shadow of reality. És talán a filozófia attól fél, hogy ez nem is létezik. And philosophy is afraid that this might not exist, reality might not exist. Tehát nem csak visszatükröz valamit. And not just mirrors, but doesn't exist. But of course this is why Paul says it's a dark glass, it's a dark mirror. Ezért mondja Pál apostol azt, hogy tükör át a homályosan. Which is why faith, which we've discussed, faith is also ultimately required by the Christian message. Ezért van szükség a keresztény üzenetben hitre. Mi izgatja a diákjait a kurzusán, hiszen nem hívőként ülnek be, hanem diákként, és talán ők magyarázatul szolgálnak arra, hogy milyen valóságkeresésben van a mostani világ. Well, I must say this semester at ELTE is starting a bit later than usual. Ez a fél év most később kezdődik, mint szokott az ELTE-n. So my course has not yet started. Úgyhogy még nem kezdődött a kurzus, hanem ennek a hónapnak a végén. Akkor ez egy következő beszélgetés lesz. Next talk here. Oh, wonderful, de ha wonderful. elindul, az azt jelenti, hogy elegen jelentkeztek rá. When it starts, it will show that there are enough people interested in it and to listen to this. Indeed, I hope so. Igen, remélem. De nyilván most akkor csak a célját kérdezem, hogy azért hirdette meg, mert feltételezi, hogy izgalomba hozza a mai kor diákjait is az, hogy milyen valóságot tükröznek vissza Pál apostol levelei. Hiszen ha csak egy régi sztori lenne, nem biztos, hogy beülnének rá. Well, I'm fortunate, we are fortunate that a number of students at ELTE, such as those in classics and religious studies, are interested in old things to begin with. Nagy szerencsénk van, hogy a klasszika, filológia és a filozófustan hallgatók az ELTE-n őket nagyon érdeklik minden, ami régi. But absolutely, part of the task is to show, and this is where the philosophy enters in, that these old texts and old questions are still with us. De a része a kurzusnak, hogy megmutassuk, hogy ezek a régi szövegek, azok még mindig velünk vannak. And so, for instance, when Paul, one of his quotations in Acts, he says, all humans derive from the same source, we are one, humankind is one. Hogy amikor Pál apostol is arról beszél, hogy az egész emberiség egy vérből teremtetett. Which is a very beautiful and a very important idea, and I must say in intellectual history it's an idea that is contested. És ez egy nagyon szép gondolat, de filozófiai szempontból nagyon sokan vitatkoznak vele. And he also says that in the divine, in God, we live and move and have our being. És arról is beszél, hogy az Istenségben élünk, mozgunk és vagyunk. And so, of course, for those of us who are still living and moving and have our being, we must ask still today, in what do we live and move and have our being? So it is still a question for all of us. És még mindannyiunk számára ez egy nagy kérdés, mert mi, akik élünk, mozgunk és vagyunk, nekünk meg kell kérdeznünk azt, hogy miben élünk és mozgunk és vagyunk.
Miért vitatják egyébként, hogy egy vérből teremtetett, hiszen a mindenféle rasszizmus ellenes jogi harcnak ez lenne a lényege? Well, I absolutely agree that this claim is fundamental to any coherent anti-racist political initiative. Én úgy gondolom valóban, hogy ez a mondat alapvetően fontos minden koherens rasszizmus elleni politikai megnyilvánuláshoz. And there are very, very complicated histories involved. Nagyon bonyolult ennek a története. In which I'm very interested, and we could perhaps discuss on another occasion. Ami engem is nagyon érdekel, és amiről talán másik alkalommal tudunk beszélni. But it is quite interesting that I would argue that this faith commitment to the unity of humankind. De amellett állnék ki, hogy az emberiségnek a hitbeli elköteleződése is responsible for much that is best in the European legacy, which did lead to the prohibitions on slavery, some of which go back to the Middle Ages. Az a forrása a legjobb a dolgoknak, amik a kultúránkban vannak, köztük például a rabszolgatartás elleni harcnak, ami egészen a középkorig visszanyúl. And actually the idea that humans derive from different parts of the globe at different times is an early modern idea which derives not first from theologians, but rather from free thinkers. És elsősorban szabad gondolkodóktól, és nem filozófusoktól, vagy teológusoktól jön az a valójában koramodern gondolat, hogy az emberek a világnak mindenféle tájáról külön-külön származnak. So very complicated histories, but I absolutely agree with you that this Greco-Roman claim, which Paul very strongly endorses in light of the book of Genesis, is crucial to again any coherent anti-racist philosophy. De teljesen egyetértek, hogy azzal a görög és római gondolattal is, amire Pál is utal, az 1 Mózes könyve alapján is, hogy az egyvérből való teremtésnek, hogy ez alapvető a rasszizmus elleni küzdelemhez is. Csak egy gondolat jutott még eszembe, hogy ezzel a egyébként nagyon szelídszavú filozófiai gondolatmenettel gyakorlatilag egy kultúrharcot folytat, hiszen jelen pillanatban pontosan a kereszténységet tüntetik föl részint rasszista, részint diszkriminatív, elnyomó vallásként, amit hát ugye a szövegek nyugodt vizsgálata és a hitünk nyugodt vizsgálata nem igazol egyáltalán. Yes, well, again, sadly, there are many histories of the church which must be remembered and told. Sajnos sokféle öröksége van, vagy történelme van az egyháznak, amit el kell mondani. And Christians, those who are baptized and profess the faith, have been responsible, obviously, for many quite terrible things. For instance, we could discuss others, but for instance, in the New World, I've lived in South America, and in South America there were really quite terrible events which occurred. És például a történelem során olyan magukat keresztényeknek valló emberek, akik megkeresztelkedtek, egészen szörnyű dolgokat követtek el. Én éltem Dél-Amerikában egy ideig, tehát hogy az új világban szörnyű dolgokat követtek el. But in South America, those who most consistently defended the rights of the natives, the Americans, were priests. Were Christians, were monks, were men of the church, in fact. De ugyanakkor Dél-Amerikában, akik a legvehemensebben védték a helyieknek, az őslakosoknak a jogait, azok maguk papok voltak, maguk keresztények voltak. And those who engaged in much of the worst behavior were in fact adventurers and businessmen and politicians rather than men of the church. És azok, akik a legrosszabb dolgokat vagy szörnyűségeket elkövették, azok kalandorok voltak, politikusok, üzletemberek. Tehát nem egyháztagok, sorry. So I do think our recollection of some of these events is very partial and very skewed. És ezért úgy gondolom, hogy nagyon félrevezető vagy féloldalú az, hogy hogyan emlékezünk vissza ezekre a történelmi eseményekre.
Most a forrásra gondoltam, amit ugye a kurzuson is majd fog folytatni, illetve amit a könyveiben is vizsgál, amire alapulnia kell a kereszténységnek. I'm very sorry, but I'm just not sure I entirely... Hogy azok a szövegvizsgálatok, amik Pál apostol beszédeit, vagy akár az evangéliumokat vizsgálják, igazolják azt a gondolatot, amire eredetileg alapul a kereszténység. Well, if I understand correctly, I think I would say that one of the verses in John I point to at the very end of my book, which is kind of lies behind the title, I judge no one, which is a bit mystifying. But Jesus says in John, I have not come to the world to judge, but to save. And so I suppose this idea of salvation, this idea of liberation, is really fundamental. I think we'll all agree to the Christian faith and the Christian legacy. Hogyha jól értelmezem a kérdést, akkor arra tudnék utalni, amivel foglalkozok a könyvben is, hogy János evangéliumában is Jézus azt mondja, hogy nem azért jött, hogy megítélje a virágot, hanem megváltja, és ez a címe is, és ez elég rejtélyes lehet ez a cím, de látni, hogy a megváltás és a megmentés áll a középpontban. And I suppose one of the things we see in the Gospels, pardon me, is that the theme of judgment is quite fundamental, culminating in the misjudgment of Jesus at the end of his life, his natural life. És az evangéliumokban azt látjuk, hogy maga az ítélet az ott jön be, hogy például a rossz ítélete, az ítéletnek az elfordítása, amit Jézus földi életének a végét jelentette, hogy ott elítélték igazságtalanul. So one way to say this, very briefly, hogy nagyon röviden ezt összefoglaljuk. Many other things could be said, but part of the message seems to be that we need to be saved, and we need to be saved from ourselves. Nagyon röviden összefoglalva az üzenetnek annak is kell lennie, hogy megváltásra szorulunk saját magunktól is. And it seems to me that the drama of Jesus' life, in as much as it is political and in as much as it points beyond politics, seeks to remind us of this fact. És úgy gondolom, hogy Jézus életének a tényei azon túl, hogy ugye politikai, de a politikán túlmutató ténye az ez. But also of the fact that however pleasant this sounds to be saved from oneself, clearly the drama of his life shows that it's a challenge. És hogy bármennyire jól hangzik az, hogy meg leszünk váltva magunktól, de Jézus életének a drámája az, hogy ez egy nagy kihívás. Valóban. Ezt keresztényként, és abból, hogy ez egy nem csak filozófiailag, hanem hit szempontjából is egy összetett és vizsgálatra érdemes kérdés, igazolja, hogy gondolkodnunk kell keresztényként. Nagyon köszönöm, hogy időt szánt ránk. Remélem nem sikerült különösebben összezavarni a komplikált kérdésekkel, de nagyon sok minden eszembe jutott a beszélgetés közben. Tehát ilyen szempontból inspiráló volt, és remélhetőleg a hallgatók is így érzik. Nagyon köszönöm David L Dusenburynek a beszélgetést. Köszönöm szépen, thank you.